Akkor most elbúcsúzunk Csimpikétől. Csimpike, utolsó utadra elkísérlek, barátom. Sok szép jó emléket kísér... Mit keresel itt, Csimpusz Banánusz? Na szia, Szoba! Na mi van már, mit keresel Meg itt? se hívtatok a temetésére a testvéremnek? Hát de, küldtünk neked meghívót, nem emlékszel? Akkor pedig elnézést a késésért. Ezt már szeretem. És Elbúcsúzhatnák tőle egy-két viccel? Természetesen, megadom a szót. Köszönöm szépen. Miért nem panaszkodnak a temetőben? Na, miért nem? Mert mindenki kusban van. Hát, Csimpike az már végérvényesbe kusba marad. Örökre. Sajnos igen, de lenne még viccem, mondhatnám? Mondhatod természetesen. Miért jobb Szoboszlai, mint Arda Güler? Na miért? Mert nem csak a kispadot melegíti, hanem a kaput is. Első jó viccet, Csimpike, ez már tetszett! Bocsánat, Csimpusz Banánusz, bedevaló vagy! Miért nem játszanak bujócskát a büdös emberek? Na miért nem? Mert mindig könnyű megtalálni őket. Ha, már megint a büdös viccek, ugye? Hát igen. És miért büdös vicceket mesélsz, haver? Hát mert múltkor mondták, hogy a Supersbe VV-som a 10-es kupókoddal 10% kedvezményt kapok. Mert VV-som a 10 a kamerának cheese. Ember, elég a promózásból! Hülye majó! Te meg mit nézel, papító? Valami probléma van?